Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss. Most egy megylekvárt fogunk közösen elkészíteni. Nekünk most több napunk arról szólt, hogy szedtük a fáról a meggyet, a gyerekek segítségével, ugye szárral szedjük le, mert a fának így jó, így lesz jövőre még több termés, és utána a gyerekekkel közösen leszáraztuk a meggyet, majd megmostuk, és elkezdtük magozni. Minden kis kéz számít, úgyhogy ilyenkor ők is be vannak fogva, és közösen tesszük el, közösen csináljuk minden munkát, ezáltal ők is megtanulják ezeket a folyamatokat. Én még nem találtam meg azt a magozógépet, ami tökéletes munkát csinálna, mindig marad benne egy-két szem megymag, és ezért úgy döntöttem, hogy akkor marad így, hogy szemenként én szépen kiszedem, és akkor ez a legbiztosabb, hogy tökéletes lesz, és nem fog maradni esetleg a meggyes pitébe megymag, mert az elég kellemetlen. És ha a kezdeteket esetleg befogja, akkor nyugodtan használjatok ilyen nagyon vékony fehér gumikesztyűt, én azzal is szoktam dolgozni, és akkor a kezed szép marad. Amikor így végigmentél ezen a magozáson, akkor ugye itt látjátok, már ez ki van magozva a meggyem, és ezt most megylekvárnak fogjuk feltenni. És nagyon-nagyon sok mindenre tudjátok ugye használni a meggyet. Mi tényleg rengetegféle verzióban készítjük, tehát itt a csatornán találtok majd megybefőtről videót, hogy hogyan készítjük, hogyan tesszük el télire a megybefőttet, hogyan teszem el a fagyasztóba, és később akkor ebből tudsz készíteni akár egy meggyszószt, egy meggyes pitét, egy meggyes piskótát, tehát nagyon-nagyon sok mindenre fel tudjátok használni, és nagyon-nagyon sokat ér az, amit akkor tesztek el, amikor szezonja van, és sok van belőle. Itt azt látjátok, hogy egy olyan edényt válasz, amiben nem ragad le, és ezt körbe forgatod az ecettel, úgy, hogy nagyon vékonyan legyen az edény alján, és tényleg mindenhol legyen ecet az edény alján, tehát addig forgasd, hogy ne maradjon olyan hely az edény alján, ahol esetleg nem került volna ecet. De ez csak az aljára. Ez egy réteget fog adni nekünk, hogy még véletlenül sem fog leragadni a lekvár, és szépen kézzel ugye tegyétek bele, ne öntsétek bele, hogy nehogy esetleg, hogyha látjátok még ott, ahogy én szedem ki, ott is van víz, az nem kell, hogy belemenjen, egy picikét így a kezeddel csöpögtesd le, és szépen tedd bele, eligazítva, és ez a legegyszerűbb módja, hogy hogyan tudsz könnyen lekvárt főzni, nem kell kavargatni, nem kell bántani, csak ezek nagyon fontos lépések, ugye az ecet az edény aljára, körbeforgatva, kézzel szépen tegyétek bele, elosztva a gyümölcsöket, és így, ahogy én teszem rá a cukrot, így kezdjétek el körbe szépen bezárni vele a meggyet. Nem szoktam mérni, hogy hány kiló meggy és hány kiló cukor. Én ehhez a mennyiséghez most 2 kilót fogok tenni, ezzel lezárom a megynek a tetejét, és ezután takarék lángon, vagy olyan közepes lángon, de látni fogjátok, ezt is fogom mutatni, felteszitek a tűzhelyre, nem szabad belenyúlni, nem szabad kavargatni, nem baj, hogyha nem olvadt el mindenhol a cukor, nem baj, hogyha azt látod, hogy az egyik felén elolvadt, és a másik felén még van. Egy nagyon fontos, ne nyújj bele, ne bántsd, mert amint belenyúlsz, onnantól kezdve ez a folyamatnak vége szakad, és muszáj lesz kevergetni a lekvárt addig, ameddig nem lesz meg a kellő sűrűség. Így több órán keresztül ott hagyhatod fent a tűzhelyen, nem kell bántani. Ez most, amikor én felteszem, ez is 1-2 órára rá
Látjátok, hogy szépen olvad a tetején a cukor, és az a jó, hogyha így ezt látjátok, hogy így forr egy picit, vagy így buborékozik, vagy hogy mondjam, és de ilyen közepes, hát így csináljátok igazán, hogy ezt lássátok, hogy nekem ez most itt 3-ason volt a tűzhelyem, hogy itt szépen mindenhol úgy mocorog a megy. Itt most egy nagy lépés történt, mert én ezt a megyet most úgy tettem fel, hogy este és reggel már ugye ez fogadott, hogy így felére leesett, illetve, ha pontos akarok lenni, hajnalba ez el lett zárva. Ami fontos még, ha bármi miatt nem tudsz ott lenni, vagy elzárhatod, otthagyhatod, de nagyon fontos, ne nyújj bele. Ha elkezd szaladnod bárhova, elzárod, otthagyod, aztán visszamész, visszagyújtod alá a gázt, és folytatod. És csak akkor kavarj bele a lekvárba, hogyha már azt látod, hogy tényleg arra a mennyiségre csökkent le, amikor már szerinted már jó lehet a sűrűség. Itt én azért turmixoltam most bele egy picit, mert most nekem így jobban tetszik ez az állaga, hogy legyen benne egy picit nagyobb szemek is, meg legyen benne ilyen darabolt is. Én már tettem elmegylekvárt, akkor nagyon sűrű lett, szinte kavarni is alig lehetett, majd mutatni fogom, nem mozdult meg az üvegben, és ezt most én egy kicsikét lágyabbra szerettem volna csinálni. Ez már a második, ahogy mutatom, hogy hideg tányérra kivesztek egy picit a lekvárból, és hogyha azt látjátok a kihűlés után, hogy már nem annyira folyik, akkor már teljesen jó. Én itt tettem bele nátriumbenzoátot. Én ebben hiszek, ezzel szoktam tartósítani, és egyet forr, utána lehet kiszedni üvegekbe, tepsibe tegyetek vizet, és utána tegyétek bele a befőttes üvegeket, és lehet is már szedni. Nekem van egy ilyen kis töltsérem, én ezt imádom, ezzel nagyon könnyű dolgozni. Egy biztos, hogyha nem tudjátok, hogy milyen legyen az a kellő sűrűség, az biztos, hogy a felére mindenféleképp le kelljen, hogy csökkenjen az a gyümölcsmennyiség, amit ugye főztök, itt is láttátok, hogy nekem egészen az edény tetejéig volt a megy, és jó felére leesett. Amikor már látjátok ezt, hogy tényleg a felére leesik, és belekavartok, lehet akár egy picit turmixolni, hogyha nem szeretnétek. Utána már nem szabad ott hagyni, nehogy leragadjon, néha-néha mindig keverjétek meg. Ha még esetleg úgy látod, hogy szeretnéd még főzni, akkor lehet még egy kicsit tovább, de ilyenkor már nem szabad ott hagyni a lekvárt. Az csak addig működik, ameddig te nem nyúlsz bele. Szépen mindegyik üveg aljára tegyetek egy picit, hogy át tudjanak melegedni az üvegek, és utána szedjétek egész tele az üveget ezzel a csodálatos lekvárral, és mindig hagyjátok, hogy alatt a takarékon azért menjen a gáz, ne hűljön el, a lehető legforróbb állapotban legyen, és szépen kezdjétek el töltögetni az üvegeket. Nagyon finom, én ilyenkor már látom szemeim előtt, hogy a gyerekeim milyen jó ízűen fogják ezt télen majd eszegetni, akár palacsintába, vagy akár egy meggyes piskótába, tehát töltelékként is tökéletes lesz egy piskóta tekercsbe, annyi mindenre lehet felhasználni, és lehet, hogy ilyenkor azt mondod egy kicsit, hogy túl sok vele a munka, de hidd el, megéri, amikor szezon van, abból eltenni, és télen nem megvenni a boltba, mert sokkal-sokkal többet ér ez, amit te elteszel magadnak. És el is áll, akár több évig, és most ugye nagyon-nagyon sok gyümölcs van mindenből, tehát lehet ez a nyár egy kicsit most keményebb lesz, de utána lehet, hogy télen gyönyörűen fel lesz töltve a kamrád.
A cukrot, hogyha úgy gondoljátok, amikor már belekavartál, és turmixoltam, azt láttátok, ott meg tudjátok kóstolni, és ha úgy gondoljátok, hogy nem elég édes nektek, akkor mindig tudtok még beletenni, de akkor azért egy fél óráig azért még utána biztos, hogy főzzétek, hogy a cukor is jól elolvadjon benne, és csak utána tegyétek bele a végén a nátriumbenzoátot, amikor már szedés előtt van. Én a száraz dunszban hiszek, én így tanultam anyukámtól, és az üvegeket szépen teleteszem, tetejére teszek egy kis nátriumbenzoátot, és úgy fog bemenni a takarók alá, amit most ugye elfelejtettem felvenni, de majd a barack befőtt. De fogjátok itt látni, hogy hogyan szoktam betakargatni az üvegeket. Néha, amikor így szeditek ki a lekvárt, azért kavarjátok át, hogy tényleg ne ragadjon le, de mutatni fogom a végén, hogy milyen gyönyörű az edény alja. És azért ez nagyon-nagyon sokáig itt volt. Nem tudom most pontosan mennyi ideig, de lehet egy ilyen 10-12 órát nekem biztos, hogy fent volt ez a lekvár. Tényleg nem számoltam, mert azt szoktam nézni, hogy mennyire esik össze, és a legvégén szoktam ugye belekavarni, hogy tényleg már a kiszedés előtti állapotban. Figyelj arra, hogy a tető jól zárjon, ne legyen rozsdás, tiszta legyen, forró. Én mindig az üvegeket mosogatógépben szoktam elmosni, sterilizálni, és akkor így biztos nem lesz semmi baj, és térre fel tudod tenni a polcokra, a kamrába, és eláll akár több évig is ezzel a megoldással, vagy ezzel az eltevéssel. Az üvegeknek a tetejét szorítsd, ameddig lehet. Ha azt érzed, hogy átfordul a tető, akkor cserélj tetőt, úgy ne tedd el, és szépen mindegyiket erősen ráhúzod, és mehetnek a helyére. Itt jön a következő kör. Itt látjátok, hogy nekem ebből a mennyiségből egy 9-10-11 üvegem lett. Az az egyetlen, amikor a gyerekeim azért még nem tudnak segíteni, de majd, ahogy nagyobbak lesznek, már ebben is részt tudnak venni. Most még hálát adok, mert anyukámmal tudjuk ezeket közösen készíteni. Minden befőzésnél ő még itt van velem, és közösen csináljuk ezt. A befőzést, akár egy lekvárkészítést, akár egy befőttet, és ez nagyon jó dolog még így. Itt látjátok, hogy szépen telnek az üvegek. És erre is egy késhegynyi nátriumbenzoátot tesztek, és szorosan zárjátok az üvegeket. Én szeretem, hogyha nem annyira édes, és megmarad a megynek az a savanykás íze, de ezért is mondtam azt, hogy ez rátok van bízva, hogy ki hogy szereti. Lehet édesebben is, lehet savanykásabban is. Én nem szoktam mérni, tényleg a cukorral bezárom csak a meggyet, és nekem ez a 2 kg cukor, amit beletettem, ez bőven elég volt hozzá. Itt mindjárt mutatom az edény alját, hogy milyen gyönyörű, és tényleg ahhoz képest, hogy milyen sokáig itt volt kaparás nélkül, nem ragadt le semmi. Na, még egy üvegre szükség van, de ez jó. Minél több lesz belőle, annál jobb. De már ez az utolsó.
Én szoktam szedni, anyukám szokta vinni a takaró alá, és tényleg így közösen csináljuk végig a folyamatokat. Minél több kézen keresztül megy ez a gyümölcs, annál finomabb lesz. Annál több szeretetet kap. Mi nagyon-nagyon hálásak vagyunk, amikor a fák teremnek, és el tudjuk tenni, és tényleg ez a legjobb, amit ugye tudsz így magadnak elkészíteni. Itt mutatom az üvegek tetejét, közben láthatok is a lábos alját, hogy milyen gyönyörű maradt, semmi leragadás nem volt, egy nagyon picit tegyetek bele a tetejére késhegyi nátriumbenzoátot. Ez nekem az előző megylekvárom, és látjátok itt olyan sűrű, hogy meg sem mozdult az üvegbe. Na itt mutatom, hogy itt takaróval szoktam én alulra, oldalra, párnával zárni, minél vastagabban becsomagoljátok. Az a lényege, hogy lehető leglassabban hűljenek ki az üvegek. És igazából a száraz duncnak ez a lényege. Sok siker!